Sziasztok! Üdvözlök mindenkit szeretettel a Nyereg alatt pizza filmes blogon. Folytatnám Michele Lupo rendezői munkásságának kivesézését, és el is érkeztem egy különleges alkotáshoz. A 70-es évekre a zsáner felett alkonyodni kezdett. Egyrészt ezek a filmek egyre kisebb közönséget vonzottak, másrészt a spagetti western nem tudott megújulni, így muszáj volt kísérletezésekhez, másolásokhoz folyamodni. Az olaszok mindent megtettek, hogy ezt a haláltáncot a lehető legtovább tudják nyújtani. Mai filmem Amico, stammi lontano almeno un palmo, vagyis magyar címén Ben és Charlie, az évszám 1972. Bevezetésképp a film keletkezését szeretném bemutatni. Az ördög jobb és bal keze, az első és a második fejezet is egyaránt őrületes mennyiségű pénzt hozott, így nem volt kérdés, hogy ezt a sikert más készítők is szerették volna meglovagolni. Ebből következett az az alapfelfogás, hogy ha ez a stílus tetszik a közönségnek, hasonló filmeket kell készíteni. Az alapötletet George Eastman szállította, a forgatókönyvnek is társjegyzője, Giuliano Gemma mellett pedig főszereplője is a filmnek. Az ördög jobb és bal keze mellett a másik fontos inspirációs forrást egyértelműen a Butch Cassidy és a Sundance Kölyök című klasszikus jelentette. Kapcsolódó dolog, hogy amikor a producerek meglátták a film terveit, egyetlen kikötésük lett a forgatókönyv módosítása. Ennek nagy valószínűséggel az lehetett az oka, hogy a két fő karakternek ugyanazt a végkifejletet szánta a scriptben, mint az amerikai film hőseivel is történt, és a producerek erre mondtak nemet. George Eastman ennek annyira nem örült, de kénytelen volt elfogadni, a módosításra pedig Sergio Donatit kérték fel. Megtörtént a változtatás, forgattak, és így 1972. februárjában be is mutatták a filmet Olaszországban. Milyen is a film? A műfaj egyértelműen spagetti western vígjáték. Elsősorban az egész mozgókép magjáról, a két központi karakterről. Alapvetően az a probléma, amit én személy szerint érzékeltem, hogy a két karakter csipkelődése közel se annyira vicces, mint az eredeti Trinity és Bambino esetén. Eleve a kémia sem működik annyira közöttük, pedig a film is látványosan nyit, már rögtön az elején pofoszkodnak, piszkálják egymást, de ezek a momentumok sokszor inkább kínosak, mint viccesek. Eleve nincs közöttük kiugró fizikai különbség, csak annyi, hogy George Eastman Charlie-ja magasabb és örökké morog, még Giuliano Gemma ágról szakadtan öltözött, és akkor is mosolyog, amikor sírni szeretne. Például, mikor megtudja, hogy egykori mennyasszonya prostituált lett. A vicc az, hogy a beemelt mellékkarakterek, mint a 3% vagy a nyúlfartnyi ideig látható részeges sheriff, sokkal viccesebbek, és ezek az emlékezetesebbek is. Eleve a sheriff szövege: ne legyen besúzva a segged, csak igyál, szálló igévé is vált szűk baráti körünkben. A Ben és Charlie esetén hiányzik a vér és a keménység, ami nem is lenne probléma, ha ezek a rések humor töltenék ki, de annyira viszont pedig nem vicces. Azt el kell ismerni, vannak látványos elemek, akciók, sőt már kalandfilmes erényeket csillogtat, de személyes problémám az, hogy a katarzis élményével nem tudott megajándékozni. Kiemelném, hogy a vizualitás szép, Gianni Ferrio továbbra is remekül komponál. Azonban a Ben és Charlie nem tudott mély nyomot hagyni bennem, nem érzek különösebb késztetést az újranézésre, ebben a stílusban E.B. Clucher alkotásai fényévekkel jobban működnek. Ettől függetlenül élvezhető alkotás, bár a humor is némiképp szubjektív megközelítés kérdése, de nálam annyira nem működött. Western környezetben játszódó kalandfilmként viszont egész jól funkcionál, és aként is értékelném. 60%-ot adnék neki. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet. Buona giornata a tutti!